kollégák, barátok, vendégeink, diákok, sokféle csoportból látok itt embereket. Nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit a hatodik akárki elkerlik estén, irodalmi beszélgetésen. Mint ahogy a visszatérő vendégek tudják, ezek a beszélgetések, most már harmadik éve szervezzük őket, magyarra fordított holland irodalom, holland és flamand irodalom köré szervezzük ezeket az estéket. A céljuk az, hogy a magyar közönség is megismerkedjen ezzel az irodalommal, ennek az irodalomnak egy-egy alkotásával. És ilyenkor mindig változó összeállításban hívunk meg irodalmárokat, szakértőket, fordítókat, olvasókat, írókat, mindenféle hozzáértőt és érdeklődő embert, hogy elbeszélgessünk egy-egy könyvről, általában egy-egy könyv kerül a fókuszba. Az estéket a Pro Nederlandisztika Alapítvány képviseletében ketten szervezzük, Gera Judit és én, Réthei Orsolya, és eleinte az Élet és Irodalom lapjain publikáltuk őket, most már talán tavaly óta a litera.hu online folyóiraton, tehát a beszélgetéseknek az átírt változata ott olvasható. És így még egy szélesebb közönséget is igyekszünk elérni. Először is hadd kezdjem a köszönet szavaival. Nagyon sok szervezetnek meg embernek tartozunk köszönettel, akik támogatták ezt az estét. Először is a flamand képviselet, budapesti, magyarországi flamand képviselet támogatta. Az esemény ráadásul a holland nagykövetségnek, a Dutch Hollandia Királyság nevű fesztiválának részét képzi, úgyhogy ennek is nagyon örülünk, hogy ilyen módon is egy hátteret kapott az este. Ezen kívül nagyon köszönjük a két kiadó, a Gondolat kiadó és az Ab-Ovo kiadónak, mind a két kiadónak köszöntöm itt lévő képviselőit, köszönjük az ő támogatásukat, valamint az Orde van de Prince anyagi támogatását, Arnemi tagozatának anyagi támogatásáit. Ezek után szeretném bemutatni vendégeinket, de ehhez már leülök, mert utána nem fogom végigállni a beszélgetést. Először is Mennyért Annát, irodalmát, az ELTE BTK-nak munkatársát, tudományos munkatársát, aki többek között női irodalommal, trauma irodalommal is foglalkozik, ráadásul író is amellett, hogy irodalmár. Mellette Gera Judit, professzorasszonyt, az ELTE Nederlandisztika tanszék vezetőjét, többek közt az esteknek a szervezőjét. Itt most nem mint szervező, vagy nem csak mint szervező, hanem mint műfordító is vesz részt a beszélgetésben. Tőlem balra Kálmán C. György, ez az MTA Irodalomtudományi Intézetének munkatársa és irodalom tudós, kritikus és gyakran visszatérő vendége ezeknek az estéknek, és mindig nagyon szívesen látott vendége. És Fenyves Miklóst a szélső oldalon. Fenyves Miklós az ELTE Germanisztika Intézetének adjunktusa, germanista, műfordító, és itt, mint műfordító és irodalmár van jelen. A két terítékre kerülő könyv, szintén egészen röviden szeretném őket bemutatni. Most, ahogy az előbb említettem, általában egy könyv van a beszélgetésünk középpontjában, most kettő könyvet választottunk. Egyrészt azért, mert valamennyire érdekes összehasonlítást nyújt a két könyv. Az egyik egy flamand szerző, tehát belgiumi flamand hollandul író szerző, Erwin Mortiernak a könyve, ami eredetileg 2011-ben jelent meg. Dadogó dalok könyve, Gera Judit műfordításában jelent meg magyarul idén, 2014-ben az Ab-Ovo kiadó gondozásában. Másik AFTH van der Heijden, holland szerző, szintén 2011-ben, eredetileg Hollandiában, 2011-ben publikált könyvéről van szó. Tonio Requiem regény, eredeti 2014-ben idén jelent meg a Gondolat kiadónál, Fenyves Miklós műfordításában. Ez a két könyv nem csak a írásuk éve és a magyar megjelenőség éve miatt ad érdekes összehasonlítást, hanem azért is, mert és így is hirdettük ezt az alkalmat, hogy két gyászkönyvről van szó, két halállal foglalkozó könyvről van szó, elmúlással. Általában beszoktam mutatni, azzal szoktam kezdeni, hogy egész röviden bemutatom a könyvet, amiről szó van. Ezt most nem én fogom megtenni, ugyanis két olyan ember van itt a körünkben, aki nálam ennél jóval illetékesebb, a két műfordító. Ez nem mindig. Általában igyekszünk meghívni a műfordítókat, mert meggyőződésünk, hogy az irodalom terjesztésében a műfordítónak nagyon nagy jelentősége van. A műfordító a könyvnek a legalaposabb ismerője.
ő olvasta át mondatról mondatra, szóról szóra, ő gondolkodott el órákon keresztül azon, hogy hogyan tudja ezt megalkotni. Ráadásul a műfordító az, aki megteremtette magyar nyelven ezt a művet. Tehát a műfordító az, aki igazából nekünk elérhetővé tette, az ő szavait halljuk. Igaz, hogy használt egy eredetit, de akkor is az ő állt munkája által teremtődött meg magyarul. Ráadásul a két jelenlévő műfordító, mind a kettő nem csak hogy olvasó is, műfordító is, író is ezáltal, de ráadásul az irodalomnak ismerője, és ezért különböző szempontból és különböző perspektívából vizsgálja és olvassa a könyveket. Ezért megkértem őket, hogy egy-egy rövid idézet felolvasásával mutassák be röviden a két könyvet, és utána kezdjük el a beszélgetést róla. Gere, indítok, kérem fel először. Van egy mikrofon talán abban. Jó, ne is mondjak semmit, csak olvasok fel. Ahogy gondolod, én azt gondolom, hogy olvasni is, tehát én annak örülnék, hogyha olvasnál is, mondanál is róla, jó. És hogy melyikkel kezded, az rajta múlik. Köszönöm szépen. Mielőtt felolvasnék néhány részletet, annyit mondanék, hogy ez egy nagyjából önéletrajzi indítatású könyv, amelynek a műfaja nem eléggé meghatározható. Franciaországban eszé kategóriában kapott egy magas díjat. Őszintén szóval, amikor fordítottam, akkor nem eszéként fordítottam. Csak most, amikor újraolvasom, akkor gondolkozom el azon, hogy mint eszé, hogyan funkcionál ez a szöveg. Röviden itt az elbeszélő énnek, az édesanyjának a demenciájáról van szó, amelyet a narrátor pontról pontra próbál követni és megfogalmazni. Megfogalmazni olyasmit, amit nagyon nehéz megfogalmazni és szinte lehetetlen, és amely egy olyan betegség, amely hát tulajdonképpen a sok más mellett a nyelv elvesztésével jár együtt, és hát ennek a drámáját látjuk kibontakozni a könyv oldalain. Úgyhogy amit olvasni fogok, az erről szól. Észreveszem, hogy már csak azért is írok, hogy zökkenőmentes mondatokat halljak táncolni a fejemben. Hogy énekelhessen mind a ritmus, a gyorsulás, a lassulás, a pihenőpontok. Már csak azért is, hogy a gondolatjelekről, a szintaxis trapézairól, valamelyik mondat ormán egy pillanatig súlytalanul lógva szabadon ereszthessen a szavakat. Micsoda gyönyörűség, idomított majomként egyik indáról a másikra lendülni a nyelv eső erdejében. Milyen érzés lehet megélni, ahogy elveszítjük a minket körülvevő világ kontúrjait, a nyelv egész hálózatát, a nyelvi emlékezetet, mely olyan láthatatlanul borítja be a dolgokat, hogy csak akkor veszünk észre, amikor lyukak keletkeznek benne. Minden fájtolossá válik vajon? Vagy épp annál élesebben rajzolódik ki, minél erőteljesebbé válik a kimondhatatlan? Ami vele kapcsolatban a leginkább feltűnik, ami a legnagyobb szomorúsággal tölt el, az a létét beburkoló kettős csend. A nyelv összecsomagolta a bőröngyeit és kiugrott a boruló hajó korlátján, ám egy másik fajta csend is belé vagy köré költözött. Már nem hallom a lelke zenéjét, azt az egzisztenciális aurát körülötte, a narratívák és szimbólumok vibráló szövetét, amelyel beleszőtte magát a világba, vagy fordítva, a világ ő belé. Köszönöm. Elmondanád azt, hogy ez miért, mert arra kértelek, hogy egy olyan részletet válasz ki, ami valami miatt nagyon jelentős a könyv egészére, vagy pedig egy olyan fordítási problémát, vagy kihívást jelentett neked, ami miatt ez valahogy nagyon jellemzi a könyvet. Elmondanád, hogy miért ezt választottad? Hát egyrészt azért választottam, mert az a paradoxon jelenik meg benne, hogy egy író, aki nagyon jól tud bánni a nyelve, és nagyon birtokolja a nyelvet, pontosan a nyelv eltűnéséről ír. Tehát ez az egyik paradoxon. Kihagytam részeket, tehát ez nem egy egymás után következő szövegrész. Az érdekessége ennek a könyvnek az, hogy miközben ilyenfajta filozófikus eszmefutatásokat olvasunk,
aközben a leghétköznapibb jeleneteket is olvasunk. Tehát azt az édesanyjával kapcsolatos leépülésnek a folyamatát, ami rendkívül hétköznapi. És ennek a kettőnek, a hétköznapi jelenségeknek és az író reflexióinak ez a fajta elege és keveréke egy érdekes feladat volt. És néha nagyon-nagyon bonyolultan is írt, tehát amikor azt mondja, hogy már csak azért is, hogy a gondolatjeletről, a szintaxis trapézairól valamelyik mondat ormán, és ugye a szintaxis trapézairól az két gondolatjel közé van téve, valamelyik mondat ormán egy pillanatig súly, tehát olyan ikonikus eszköztára van a nyelvvel, ami mindig önmagára is reflektál. Tehát ez nagyon-nagyon nagy kihívás volt, és nagyon-nagyon érdekes volt számomra, hogy hogyan tudom megoldani a nagyon hétköznapi egyszerű mondatokat ezek mellett, az önreflektáló mondatok mellett. Köszönöm szépen, akkor Fejnes Miklóshoz fordulok, ugyanezzel a kérdéssel, hogy egy részt, bocsánat, azt vagyok. Például Fejnes Miklós egyébként csak erre a beszélgetésre érkezett meg Brüsszelből, úgyhogy nagyon, nagyon örülünk, hogy részt tud venni a beszélgetésre, mert egyáltalán nem magától értetődő, hogy itt van. Ahogy Orsolyamet mondtam, a könyv címe Tonio, és van egy alcíme is, Requiem regény. Ha elfogadjuk a szerzőnek ezt a műfaj megjelölését, akkor biztosan elgondolkodunk rá, hogy mitől regény, hogyha minden arra utal magában a könyvben is, magán a könyvben is, a fülszövegektől kezdve egészen a könyvet körülvevő minden más szövegig, tehát az egész kontextusig, amiben megjelent, minden arra utal, hogy amiről ez a könyv szól, ez megtörtént. Tehát egy dokumentatív szöveg, ami ugyanakkor azt mondja magáról, hogy regény. Elmondanád egész röviden, hogy mi is ez a történés? Mert nem biztos, hogy mindenki tisztában van. Hogy nem. Tehát Van der Heyden írónak 2010-ben meghalt a fia. Hát még éppen nem volt 22 éves. Hajnalon, amikor teljesen gyér a forgalom Amsterdamban, kerekezett hazafelé, kicsit fáradtan, kicsit talán spiccesen, és a semmiből felbukkant egy autó, és elütötte. És pár órával később halt meg egy amsterdami klinikán. És itt a könyv a következő egy évben született meg. Megadja a dátumot a szerző, tehát 9 hónap alatt, mintha kihordta volna ezt a Toniót. Magyarul azt mondjuk, hogy a Toniót, ugye, ha a regény címéről beszélünk, hogyha hollandul mondanám, akkor nem használnék határozott névelőtte. Ugyanúgy mondanám, mint hogyha a szemét, a már nem élő szemét nevezném meg. És hát ez a fajta azonosítás, ez a könyvben utána, mint téma, elő is kerül. Mert hogy Van der Heyden azt mondja, és már arról beszélek, hogy miért írta a könyvet. Nem az emlékét akarta életben tartani a fiának, hanem magát, a fiút. Tehát elég nagy a tétje a könyvnek, és hogyha mondjuk ennek a kérdésnek a tükrében nézzük meg, hogy miért regény, akkor egy lehetséges válasz az, hogy akár áldozatnak tekintjük ezt a fajta fikcionalizálást, akár nem, mindenképpen egy olyan irodalmi szöveget hoz létre a szerző, ami sok mindenkihez eljuthat. Nyilván másképp mondjuk egy holland kontextusban, ahol ismerik az írót, éppen ezen gondolkodtam most tanárban, és másképp Magyarországon, tehát reméljük, hogy itt is sok olvasó lesz a könyvnek. Minden esetre egy olyan szöveg, ami megáll a saját lábán is, és akár a szerző halála után is tovább életeti a film. Már is belevágtál, egy csomó olyan kérdés van, amit én majd a beszélgetés során kívántam felvezetni, de nagyon jó bevezetés, de hogyha elolvasod egy részt, akkor szóhoz az irodalmára. Részletet választottam, hogy eleve
ezekről a kérdésekről szóljon. A prológusnak az első mondatait szeretném felolvasni, ez a könyv elejét, ha nem is a legelejét, mert igazán irodalmi könyv van, motto, idézetek, cím, alcím, és talán a könyvborítóról is érdemes lesz majd beszélni, amit majdnem megegyezik az eredeti holland kiadással. Tónió. Soha annyiszor nem kiáltottam a nevét, mint a fekete pünkös bóta, ez alatt a szűk 4 hónap alatt. Ha még azt is hozzáteszem, hogy torkom szakadtából, akkor a belső hívó hangomra gondolok, amely végtelenszer hangosabb és messze szóló, mint amilyen a hangszálaim és a velük rezgő levegő képesek. Kívülről nem látszik rajtam semmi. Lehetjük a sírást is. Néha szégyenkeznem kell a Miriam előtt, aki velem ellentétben minden est lát tudja adni magát egy óvatlan, bőgő roham természeti erejének. Lehet mindjárt, hogy te nem látsz könnyeket, de attól én még veled sírok. Magyaráztam egyszer, igaz elfulló hangon. Úgy dolgozik bennem ez a nyomorult bánat, mint valami belső vérzés. Szivárok vagy ömlik, de valahol belül. Így kezdődik a könyv, vagy legalábbis a prológusa. Azért választottam, mert tényleg innét talán valamennyire rá lehet látni a könyvre. Egy megszólítással kezdődik. Igazából lehetetlen felolvasni, hiszen azt mondja a szerző, hogy ez nem egy elhangzó kiáltás, belül van. És gondoltunk arra, hogy még bensőségesebb, még mélyebből fakad, mint mondjuk a kimondott szó. Ugyanakkor ismerjük az egész könyvet, akkor megengedhető talán egy olyan értelmezés is, hogy nem valami belső hangról van szó, hanem magáról az írásról. Mert hogy ezt a messze szólóságot és ezt a teljesítményt tulajdonítja az írásnak van der Heyden. Arról nem is beszélve, hogy Tónió többször is, mint a múzsáját nevezik, meg a szövegben, meg interjúkban is. Tehát egyfajta invokáció ez a megszólítás. Nem csak a könyvtárgya Tónió, nem csak maga a könyv, hanem a vihletője. Nagyon érdekes, hogy mind a ketten rögtön a gyász mellett, vagy illetve a vesztesség mellett a nyelvre reflektáltatok. Ez nyilván a könyvről van szó, fordítók vagytok, de egyértelmű, hogy a könyvnek a nyelv is, a nyelvnek a formája, kimondott, leírt formája is itt fontos lesz. Most szeretnék a másik két beszélgetőtársunkhoz fordulni egy stilális kérdéssel. Ugye itt a recepció történetnek a furcsa kanyarja folytán, vagy kanyarulata folytán két ismert, hazájukban elismert, sokra tartott, nemzetközileg is ismert holland és flamand írónak, illetve egy-egy holland és flamand írónak, két egy-egy olyan könyve került a magyar piacra először, tehát mind a kettőtől első művet olvashat a magyar olvasó, ami non-fiktív, tehát egyrészt egy önéletrajzi helyzetről ír, másrészt pedig ugye ez valamiféle, igaz, hogy Miklós már rögtön azt is valóban regény, ugye regénynek nevezi a saját könyvét Heyden, de mégis ez egy non-fiktív helyzet, mind a kettőben megjelenik az író, maga saját nevén megjelenik, felesége, anyja, testvére, stb. Legalábbis az irodalmi helyzet ilyen. Később majd szeretnék arról is beszélgetni, hogy vajon ez véletlene, hogy ezek fordítottak először, de hogy Magyarországon nem egy olyan irodalmi kontextusba, egy műfai, vagy hogy is mondjam, egy életmű kontextusba ágyazódik be, amikor már tudjuk, hogy kik ezek az írók, hogy mivel foglalkoznak, mit csinálnak, és akkor egy ilyen egyedi esetről olvasunk, hanem ezzel a művel, egy-egy művel jelenik meg Magyarországon először az író. Azt a kérdést szeretném tőletek megkérdezni, hogy mitől irodalom? Mitől egyértelműen irodalom mind a két könyv, illetve irodalom-e? Hogyan irodalom? Anna esetleg. Először is azt mondom, hogy egyáltalán nem is értem ezeket a szerzőket, tehát még a neveket sem most így bevallom, úgyhogy... Nem vagy egyedül ezzel, azt hiszem Magyarországon és én nagyon jó volt így olvasni, tehát egy csomó teher lejött az emberről, mert egy magyar, vagy mondjuk nekem ilyen angol szerz, vagy esetleg ilyen orosz szerzőknél azért vannak előzetes ismereteim, és akkor egy csomó minden befolyásolt, tehát hogy az ember már tudja mondjuk fel egy magyar szerzőre, most akkor mennyire ismer, mennyire tekintélyes, vagy mennyire formabontó, vagy mit lehet róla eddig tudni, vagy mit illik gondolni, és akkor mondjuk főleg az ember
ha mondjuk csinál, ír egy kritikát, hogy akkor ez is egy döntés, hogy esetleg az udvariatlanság bűnébe esünk, vagy nem. Tehát semmi ilyen nem volt, és én ezt nagyon szerettem, ez nagyon jó volt ezt így csinálni. És ráadásul, mivel kis nyelv, még amit az interneten is alig találtam információt, tehát angolul is alig van róla tanulni, hát így böngészkedtem ezeket a holland weboldalakat, valamit azért úgy össze tudtam rakosgatni, de hogy nem volt ez a háttér információm. És ez az igazság, hogy nekem egyáltalán nem merült fel ez a kérdés, hogy ez nem irodalom. Tehát én egy-egybe úgy gondoltam, hogy ez irodalom. Annyi jutott eszembe összehasonlításképpen, hogy mennyi sok díjat kapott, főleg a dalok könyvénél, gondoltam azt, hogy a szerző azért még nem annyira tekintélyes, mint ahogy a másik. Tehát mondjuk a másik ő a könyvben is úgy létrehozza magát, mint figurát, mint aki egy nagyon elismert író, akit azért majd a paparazzi meglesnek a temetőbe, és akkor ezért kell a kis temetés, meg majd az ő szerkesztője. Tehát azért folyton ott vannak azok az elemek, hogy ő magát így szituálja, mint én nagyon tekintés, de hogy arra gondoltam, hogy mennyire megengedő vagy befogadó ez a közeg, hogy ilyesfajta könyveknek komoly irodalmi díjakat adnak, és Magyarországon ez sokkal nehezebb lenne, de én azt gondolom, vagy legalábbis annyiból meglep a kérdésed, hogy szerintem ez egy magyar kérdés. Tehát, hogy nem, tehát úgy vettem ki, hogy ebben a közegben, ahova ezek a könyvek írottak, ez nem probléma, hogy most egy önéletrajzi dolog az irodalom, vagy... Egyáltalán nem mint probléma, hanem hogy az irodalmiság, amiben fejeződik ki. Igazából ezt akartam megkérdezni, hogy itt két esetről van szó, amit lehetne ugye a Blikben is leírni, ahogy nyilván a holland Blikbe az egyik esetről szó is volt, illetve egy Alzheimerről lehetne úgy írni, hogy ugye egy ilyen köz érdeklődésre számot tartó valamiféle ilyen segítség, egészségügyi segítség oldalon. Ezek mégis jó, más. Nem, tehát az egyik nyilván egy poétikus szöveg, tehát ez az eszéz inkább egy ilyen költői szöveg, nem eszészerű szöveg, hanem egy ilyen asszociatív költői próza, én ilyesminek mondanám. A másik meg hát az egy nagyon kemény könyv szerintem ez a Tonio. Hát ez egy ilyen hagyományosabb regény stílusban, vagy, tehát hogy ezek az elemek teljesen egyértelműek voltak a számomra, hogy ez egy hagyományos regényként megírt szöveg, egy ilyen külső perspektívát alkalmaz így önmaga felé, egy ilyen elemző, kicsit egy ilyen nyomozásos valamit, hogy visszamenőleg nyomozza a fiúnak az utolsó napját, hogy hogy is történt meg ez az esemény sor. Tehát mondjuk ez például, ha majd erről teszett, ez egy ilyen tipikus traumafeldolgozó dolog, hogy visszakövetni, hogy mi pontosan hogy történt, de hogy nem csak ezt az eseményt, hanem önmagát is így folyamatosan figyeli meg a feleségét, hogy ő bennük mi zajlik. Egyet még mondok, mert nem teljesen ide tartozik, hogy nekem ez a könyv, a Tonio, végig egy olyan benyomásom volt, hogy mennyire illetlen. A másikkal kapcsolatban nem volt ilyen benyomásom. Erre visszatérünk az illetre, mert nagyon kíváncsi váltett például ezt a Kálmán Fény Györgyet kérdezett. Bennem sem merült fel, hogy meg volna irodalom, vagy hogy bármi, az önéletrajziság bármennyire számítana egyik. Persze, hogy számít, de én is úgy fogtam fel a Mortír könyvet, mint sokkal közebb áll a lírához. Tehát se nem esszé, se nem regény, hanem talán inkább a líra az, ami ez a legközelebb áll szerintem. Jó, persze nem költemény az egész, bár néha átmegy költeménybe is. Tehát, de mégis csak úgy tudom elképzelni, hogy márpedig az nyilvánvalóan önéletrajzi, a líra az önéletrajzi alapvetően. Tehát miért zavart volna az, hogy az önéletrajzi, hogy egyszer úgy olvasom, mint egy hosszú verset, vagy ott, ami nagyjából ilyen benyomásom volt. Tehát ott fel sem merült, hogy itt bármiféle nem irodalom volna. A Tonionál pedig azért nem merült fel, mert hihetetlen ügyesebb a megcsinálva ez a narráció. Tehát, hogy ahogy halad előre az idő, tehát van egy alapvető előrehaladás a halálnak a pillanatától a temetésig, utána a rákövetkező idő, az egy előrehaladó idő, ugyanakkor ezt átszörik állandóan azok a betétek, amik a régmúltról szólnak, amik visszamennek az időben a felségével való megismerkedésig.
ez valami nagyon bonyolult szövevény és szövet, ami nagyon tudatosan és nagyon irodalmian van megcsinálva, és hát ez a lényege a könyvnek, vagy az egyik lényege a könyvnek, hogy az emlékezés és a történetmondás ez hogyan teremtheti meg ezt a figurát végül is, aki a Tóni volt. Tehát ez is nagyon-nagyon irodalmian van megcsinálva, tehát szó nincs arról, hogy itt valamiféle dokumentumokat, vagy életrajzot, vagy ilyesmit kapnánk. Amit a végén mond a szerző, hogy asszociációkra épül a könyv, ez egy csalás, tehát nem asszociációkról van itt szó, hanem nagyon tudatosan megtervezett szerkezetről, vagy legalábbis nekem ez volt a benyomásom, amit persze úgy fest, mintha pusztán csak úgy eszébe jutna ez az, de azért ennek van nagyon bonyolult, de megcsinált szerkezete van. Úgyhogy irodalom ez. Csak provokatívet tettem fel, azért én se kételkedem ebben. Akartál valamit mondani? Jól láttam. Hát igen, én a címére utalnék az Ervin Mortimer könyvnek, a Dadogó dalok könyve, ami hát eléggé jól kifejezi azt, hogy valóban közelebb áll a lírához, és olyan, mint hogyha egy ilyen lírai próza lenne inkább, tehát vagy ehhez hasonló. És most, hogy erre a beszélgetésre készültem, azért is választottam azt a részt, amit felolvastam, mert nagyon emlékeztetett engem a nyelvről mondottakkal kapcsolatban, amikor azt mondja, hogy nem tudom kívülről. Micsoda gyönyörűség idomított majomként egyik indáról a másikra lendülni a nyelv eső erdejében. És akkor eszembe jutott egy József Attila vers, a Kibeugrál, aminek az első részét felolvasnám. Kibeugrál a két szemem, úgy érzem, ha megbolondulok, ne bántsatok. Erős karokkal fogjatok le szépen. Ha majd egész valómmal kacsintok, ne mutassatok öklöd, úgy se látom. A semmiből vissza ne ráncsatok. Gondoljátok meg, ezen a világon nincs senkim semmi. És mint úgy hívtam én, az sincsen. Utolsó morzsáig rágom, amíg elkészül ez a költemény. Tehát, hogy nagyon érdekesen rímel ez a kettő egymásra, tehát miből áll az én. Minden halál borzasztóan fájdalmas, és minden betegség borzasztóan fájdalmas. Az a betegség, amelynek során átváltozik egy személyiség, és a személyiség átváltozása a nyelvi kompetencia elvesztésén keresztül, hogy úgy mondjam, fogalmazódik meg, azzal nem tud mit kezdeni az ember. De azt gondolom, hogy erről tanúságot tenni, az egy paradox kísérlet. Mert olyasmit kell elmondani, ami elmondhatatlan. És ezért is a magyar kiadás is nagyon szépen oldotta meg azt, ami az eredetiben másképp van, hogy ilyen spáciumok választják el az egyes szövegrészeket. Tehát, hogy a csend és a hallgatás, az egész tipográfiája is megjeleníti a csendet és az elmondhatatlanságot. Tehát, olyan, mintha a csend lenne az alapszöveg, amiből időnként kitör a szöveg. Vagy csak kicsit belegabajottam ebben. Mintha a csend lenne az alapszöveg, mondjuk így, amiből kitör a szöveg. Úgyhogy, Az irodalmiságról, meg az illetlenségről is. De van egy olyan rész a könyvnek már a vége felé, ahol Fanyarében a feleségével elmegy, hogy a holland foci csapat
második lesz a VB-n, és ezt megpróbáljuk felstilizálni győzelemmé Amsterdamba, mert már kész az egész rendezvény, és mindenki azt hittem győzni. Igen, és maguk is elhiszik, szinte a fotisták, és a regény ugye ezt ellentételezi valahol, hogy meg párhuzamot is volna kettő között, tehát ugye kudarcot állít össze, vagy elismert kudarcot, amivel mégis kell valamit kezdeni. És tehát úgy részt is vesznek ők ebben, de nekik már egy titkos cég van, ez az a nap, amikor először keresik fel azt a helyet, ahol a baleset történt, Amsterdamban. És itt megjelent a könyvről egy recenzió a Holmiban, Balogh Tamás Tolából, és ő azt mondja, hogy szerintem már eleve azért megy el úgy van der Heyden a feleségével erre, mert a regényet komponálja. Tehát ami történik már eleve, a születő regényért történik. Ugyanakkor meg ez a megcsináltság szerintem olyan, hogy mindent egyfajta segédkonstrukciónak tekint, tehát ezt a nyomozást is el is mondja róla, hogy valami helyett van. Tehát nincs valami abszolút narratíva, ami elmondaná az igazságot tömjóról vagy a saját életükről, hanem különböző narratívák vannak, amik lehetővé teszik, hogy egyáltalán beszélni lehessen. De tényleg, hogy kikerekedik a könyv. Amit megint csak zárójelbe tesz, mert egyszer beszél arról, hogy pont ez a szörnyű, hogy kikerekednek a körök. És attól, hogy egy élet lezárul, minden motivum már is előjellé válik. Tehát, mint hogyha eleve regényes volna az élet attól, hogy lezárul. És nehéz is eldönteni sokszor, hogy mi olvasóként találjuk a motivumokat, vagy pedig egy tudatos szerkesztés eredménye. Mester stilisztának hívják, tehát azért ez ismert erről egyrészt az, hogy a valóság és a fikcióval folyamatosan zavaróan játszik, vagy szóval az ember felkavaróan játszik, és másrészt meg ez a szerkesztés nagyon stilisztika, ez nagyon jellemző rá. Többen is említettétek a trauma, ugye van egy ilyen kép bennünk, hogy az író mit kezd a traumával, az író írja magából a traumát, és ugye ez egy nagyon leegyszerűsítő fogalom, ezt szeretjük használni, és gyakran találunk rá példát, és ezt is ugye első tekintetre lehet mondani, hogy két ember elviselhetetlen vesztesség ér, iszonyatos fájdalom, amikor az ember úgy érzi, hogy nincs tovább, nem tud tovább menni, akár az élettel, akár a munkával, akár szeretettel, bármivel, és ezt valahogy egy művészi alkotássá formálja. Kerestem két idézetet, az egyiket a könyvből, másikat pedig egy interjúval Mortírtól, hogy reflektálnak az írásra, és ezt szeretném felolvasni nektek, az egyiket csak hevenyészet fordításomban. Mortír azt mondja egy interjúban a könyv megjelenése után, hogy borzasztó patetikusan hangzik, hogyha ezt így kimondom, de ez a könyv, ez az életemet mentette meg. Megmentett engem, mint írót. Visszaadta az élet kedvemet. Visszaadta nekem azokat az emlékeket az édesanyámról, amikor még nem volt beteg. Ezt így mondja, nyilván ez nem egy irodalmi szöveg, ez egy interjú. Van der Heyden pedig így ír a könyvében, amit ugye sosem lehet tudni, hogy ez most akkor fikció vagy valóság, de magáról az írás folyamatáról több helyen reflektál erre, egy helyen így mondja. Május vége óta éppen Tónió az, aki írásra fog. Nap mint nap, délelőtt 10:30-től délután 5-ig, ebédszünet nélkül. Inkább kényszeres rituálé ez, sem mint a szakmám önkéntes gyakorlása. Érte és róla írni, ezáltal tudok a lehető legközelebb kerülni hozzá ahhoz, aki volt, és ahhoz, aki most távol levő, beszélni vele, és hallgatni is. Így tartom életbe Tóniót, s ha nem sokára végére érek a munkának, remélem ez a requiem tovább élteti őt, ami képes lesz párbeszédre lépni az olvasójára. Val. Kicsit ez az irodalom és trauma, ez hogy működik a könyvekben? Ez majd az annál nyilván jobban el fogja tudni mondani, mert ő foglalkozik a traumával. Én csak egyszerű olvasóként azt kell, hogy azt az élményemet akarom megosztani, hogy én elakadtam mindkét könyvnek a legelején. Tehát, hogy ezután mit lehet mondani? Tehát, hogy
hogy mind a két könyv, na, tehát a Mortir könyv elkezdődik, és nagyjából tudom, hogy mi lesz. Tehát tudom, hogy ez, hogy ennek az ismétlődése lehet, mert nem lehet más, mert tudom, hogy milyen az Alzheimer-kór, mert tudom, hogy ez csak egy, ez így folytatódott, és teljesen nyilvánvaló, hogy mi a vége. És a másik, a Fandelejben is az volt, hogy rögtön az elején megtudjuk, vagy már borítóról is, meg mindenhonnan, hogy egy borzalmas tragédia történt, és az ember elborzadt, hogy utána minden 460 oldalon keresztül mi jöhet még? Hát mit lehet ezzel kezdeni? Ez egy olyan borzalmas veszteség, amivel nem lehet mit kezdeni, és az ember azt mondja, hogy ez valami grafomán őrült lehet, aki ezek után még képes 460 oldalt írni, hát miről? Hát ha egy ilyen borzalom éri az embert, akkor erre nincs mit írni. Most mindkét könyvnél az a helyzet, hogy meg kell, szóval az ember folytatja, akkor beletanul és rájön, hogy érdemes folytatni. Tehát a Mortirnél ugye az van, hogy valóban egy, én úgy fogtam fel, hogy egy nagyszabású költeményt olvasunk, ahol valóban ismétlődések vannak, nem a szó szigorú értelmében, de hát nagyjából az állapot az ugyanaz, ugye nem nagyon halad az idő, vagy legalábbis nehéz észrevenni, hogy haladna az idő, hogy valahonnan valahová jutnánk, de hát éppen ez a lényege, hogy ez egy romlás folyamat, ami már az elején egészen riasztó, és aztán nyilvánvalóan jön a halál egy idő múlva, de ahogyan megvan írva, és ahogyan ezt az író elégtárja, az mégiscsak hát valamilyen élvezetet nyújt, hát nem lehet ezt másképp fogalmazni. Tehát ez az irodalom, ugye? Tehát, hogy jól van megírva, átélhetően van megírva, és hiába ismétlődik, és hiába tudjuk már az elején, hogy mi ez, egyszer elfogadhatja magát. A másik könyv megint másképpen működik, mert ott ugye egyáltalán nem ismétlődik semmi, hanem ott éppen arról van szó, hogy annyiféle dolog van ebben az életben, és a szerzői hangnak a saját életében, meg akikről még ír, hogy nem folyamatosan a halálról van szó, hanem van benne idill, van benne humor, van benne keserűség, van benne mindenféle, ami egy életbe belefér. Tehát, hogy végül is egy élettörténet kapunk, és nem pont a Tónió élettörténetét, hanem az egész családét, ha úgy tetszik. És ez nagyon érdekes, tehát, hogy nem hiába van ott folyamatosan a halál, meg a fájdalom, egyszerűen olvastatja magát a könyv, ennek ellenére. Tehát azt kell mondanom, hogy nagyon hosszú, de nagyon olvasmányos. Tehát, hogy mert mindig meglep, mert mindig valami új dolgot hoz elő, mert nem egy folyamatos időrend van például, és ez is nagyon állandóan új érdekességeket hoz az embernek. Tehát, hogy mind a két könyv olyan, hogy a traumát ugyan rögtön az első lapokon átérezhetjük, vagy átélhetjük, de nem szabad megelégedni azzal, hogy ott, hogy azzal letudjuk, vagy azzal abba hagyjuk a dolgot, mert hát ahogy megvan ez fogalmazva, az benne nagyon jó mind a kettő. Ugye azt mondják a trauma elméletek, hogy a trauma az olvasás során is átélhető. Tehát, hogyha valaki ilyen traumatikus eseményekről ír, vagy trauma feldolgozásról ír, akkor az olvasó az át fog benni bizonyos elemeket ebből a traumatizáltságból, ezért olyan nehéz meghallgatni, mondjuk, ha valaki el akarja mesélni azt, ami vele történt nehéz dolog, vagy nehéz életesemény, illetve ezért nehéz ilyesfajta könyveket olvasni, azért nem könnyű. Tehát azért én például mind a kettőnek így a hatása alá kerültem, hogy nagyon szomorú, tehát mind a kettő ugye maga módján azért egy ilyen nagyon szomorú könyv. A Mortir az egy olyan szépen szomorú, a másik meg szerintem inkább ilyen csúnyán szomorú, hogy nem tudom, hogy mondjam, hogyha egy kettőt így együtt olvastam. De hogy, tehát hogy ebből a szempontból viszont szerintem a Van der Heyden az egy kevés, az a jobban traumatizáló könyv. Tehát, hogy ott lehet, tehát az ember ezt úgy tudja mérni, hogy milyen érzéseket vált ki mondjuk, és hogyha már ezt az illetlenséget éreztem, tehát ez egy tipikusan egy olyasmi
dolog, amit egy trauma ki tud váltani, mint érzelmi hatást, illetve ebben a könyvben nagyon sok szó esik a szégyenről, egyébként a másikról is, ezen így meg is lepődtem, hogy ezek a megengedő hollandok ennyire sokat foglalkoznak a szégyennel, hogy egy családban mi számít szégyennek, és hogy így a generációk között ez... Jó, tehát szerintem ezek a fajta érzések, tehát hogyha én, mint olvasó elkezdtek szégyent érezni azért, hogy el kell olvastam, hogy a szerző magáról, tehát leírja, hogy hogyan isznak ugye nap, mint nap, de ez csak így a felületen mozog, tehát amit így illetlenségnek mondtam, az főleg ez a, szerintem ez függ össze egy a trauma feldolgozása, és az alapvetően az, hogy ez egy mennyire, hát hogy mondjam, pervers dolog, hogy valaki egy sikerkönyvet ír a fia haláláról, és hogy erre folyamatosan reflektál, hogy ő ezt mennyire jól megcsinálja, és közben folyamatosan úgy tesz, mintha a fiáról írna, de az én érzésem ezzel a Tónióval kapcsolatban az volt, hogy bár a, úgy van beírva, mintha Tónióról szólna, tehát a másikról szólna, de igazából arról szól, aki beszél, és a Mortír könyv pedig azt mondja, hogy magáról beszél, de inkább az édesanyjáról beszél, és ezért ez egy sokkal lágyabb és egy ilyen becsomagolós könyv, tehát ilyen szépen mégis az édesanyját jeleníti meg a saját érzéseink keresztül, és a Tóniában meg ezt a fiút én nem találtam olyan nagyon meg, tehát magát a fiút. A férfit azt igen, azt írott, és nagyon is érdekes volt, hogy például volt késztetésem, hogy az interneten megnézem az író fényképeit, a másiknál nem. Tehát, hogy ő nem tolja ennyire oda magát. Ez nagyon érdekes, hogy mondod, és nagyon örülök, hogy eljutottunk ide, mert a holland kritikai visszhangban ez ugyanez a hang megjelent. Tehát ez a kritika, tehát az elismertség díjakkal és mindenféle elismertség mellett, ez a kritika, ez megjelent van der Heyden könyvével kapcsolatban, és azt hiszem, hogy a kettő egymás mellett nagyon érdekes összehasonlítást nyújt így. Két dolog lesz, igen. Nagyon érdekes volt, amit mondtál. Egyrészt tehát ugye a hollandokat ez esetben nem lehet többen számon használni, mert az egyik flamand, a másik de ez nem azért, hogy szőrözzek ezzel kapcsolatban, hanem én nagyon érdekesen találom a hátteret, tehát hogy a dekorumot, ami megjelenik ezekben a regényekben, tehát hogy nagyon holland az egyik, és nagyon flamand a másik. Tehát egy nagyon városias, nagyon urbánus, nagyon amszterdami könyvet tartunk a közünk, ahol pontosan fölismerhetők az amszterdami épületek, a hangulat, tehát olyan, mint egy városregénye is lenne. Tehát borzasztóan, aki ismeri egy kicsit a város, pontosan tudja, hogy és a hangulat nagyon erős. Ebben pedig, ami alig, hát azért fölbukkan, tehát ez egy sokkal vidékiesebb, egy táj, a természet, a katolicizmus, a nagy család, szóval sokkal kevésbé, tehát nem a nukleáris család, az a három ember, hanem itt sok testvér van, meg a háttérben van egy katolikus nevelőintézet is, tehát hogy borzasztóan érdekes ez a kontraszt, amit egyébként bármár sztereotípiaként szoktak a két kultúrával kapcsolatban említeni. És egyik a művelt városi, a másik a provinciális és katolikus vél, tehát hogy ez nagyon érdekesen megjelenik. A másik pedig az, amit mondtál, hogy ez egy, ha jól értettem, egy lágyabb, amelyik inkább előtérbe teszi azt, akiről ír, a másik meg inkább saját magát, és kicsi háttérbe szorul a Tónió, hogy én nem tudom, hogy mennyire tűnt fel bárki olvasónak, hogy és nem tudom, hogy fontos-e a regény szempontjából, de gender, van itt egy gender probléma, nevezetesen az, hogy itt a, nem azt akarom mondani, hogy Ervin Mortír, hanem az elbeszélő én, ő egy homoszexuális. Tehát a Leven, a femininitás az mindenképpen érződik, a részt ez az anyaszerelem is. És megjelenik a Leven nevezetű szereplő, akiről sokáig én is azt hittem, hogy az egyik testvérnek a neve. Nem, az ő szerelme. Tehát élettársa is. Élettársa, szerelme. Tehát hogy ez a látság és ez a másfajta... ez nehéz megfogalmazni.
De ugye ezt nagyon érdekesnek találom. Igen, igen. Tehát hogy a másik nagyon férfi könyv. Annál is inkább, mert én úgy érzem, hogy ott a Miriam figurája, ahogy megjelenik, hát ott azon sok mindent lehet mondani, de nem ez a lényeg talán benne, de azért ez nagyon fontos, hogy ez egy nagyon-nagyon férfias regény, úgy érzem. Miklós, láttam, hogy... Vagy kétségkívül is tényleg hatalmasra növeszti az egóját van der Heyden, de azt hiszem, hogy valahogy úgy mászik ki, de lehet itt tévedek, hogy sokszor van szó az energiáról a könyvben, egy motivumnak tekintet, és az utolsó mondat is van. Igen, de előtte még a Tonio tanítja az apját, hogy minden az energia körül fog. Egy technikai érdeklődésű fiú, aki fényképésznek tanul, egyébként ez is az ő fényképe és a saját magáról. Az eredeti valami kérdés, mert a szerzőfotóra is a Tonio által készített fotó, de nem igazolok kiukadni, hanem hogy ő azt mondja, hogy tehát ugye a végén egy lány, akibe a Tonio talán szerelmes volt, nem lehet tudni, ez is annak a nyomozásnak a tárgya, amit a szülők Tonio halála után végeznek. Azt mondja, kicsit banálisan hangzik, de a regényben megvan a maga helye, hogy a halottak itt hagynak valami energiát. És ugye ezt úgy fordítjuk le, hogy ez az energia, ez a fizikai értelemben a munkavégzéshez kell, akkor Tonio a halál után is, mint múzsa, betölti a szerepét. Tehát minden, ami történik ezek után, az, hogy van der Heyden további könyvöket ír, az, hogy sikere van, valamiképp a Tonionak a jelenlétével össze. Tehát a könyv teremti meg Tonio jelenlétét, de a könyvet viszont Tonio. Tehát megpróbál szerintem egy ilyen áramkört maradva fizikai esetben létrehozni. Az illetlenségről meg csak annyit akartam, hogy pont fordítva olvastam, hogy maga a halál az obszcén, és amit, amit ő tesz a könyvbe, az egy ilyen fordított Noé szituáció, hogy betapargatja a mesztelen fiát, ugye el is képzeli, hogy ott, ahogy nem volt ott, és amilyen érző szigent, elképzeli, hogy a baleset bűnbet akarja, és aztán a kórházi ágyon is ugye, kitakarva fekszik, a nyelv is kitüremkedik, és utána a szöveggel is megteszi ezt. Tehát, hogy ezeket a képeket elfedje valamivel. Mivel fedi el? Mert szöveggel fedi el, nem? Tehát túlmagyarázással fedi el, addig beszél róla, tehát én azt gondolom, hogy össze lehet rakni, tehát az a, amit Anna is mondott, és amit mondasz, az tehát, hogy addig magyarázza, amíg már igazából az ember érzéketlenné válik egy idő után, azt mondja, hogy most már 600 oldalon keresztül, a holland az még hosszabban, tényleg 600 oldalon keresztül magyarázza, hogy most már el tudom viselni, én elkezdtem, nekem is gyerekeim vannak, és erre majd visszatérek, mert ez nagyon érdekes volt, hogy olvasás közben az ember megtelik borzalommal, és tényleg nem lehet egy idő után tovább olvasni, pedig olvastatja magát, akarom olvasni, de közben az ember átéri a traumát, ahogy mondtad, és a végére egy kicsit valahogy érzéktelenedik, úgy érzi, hogy na jó, ez most már annyi részletből, annyi szempontból meg van világítva, hogy most már elviselhető 600 oldal után. Ezt érted eltakarás alatt, vagy valami más? Rengeteg képet megismerünk a családban. Nagyon szépek, tényleg, ahol a testi közellétnek a számtalan formájával találkozni. Ugyanakkor meg tényleg vagy tudatosan, vagy nem tudatosan, de úgy válogat, hogy mindegyikre rávetünk. Tehát rengeteg helyzet van, amiben a közlekedés valahogy előkerül. Tehát az, hogy utakon haladunk, különböző sebességgel, ezek az utak találkoznak kórházi folyosók kereszteződésétől kezdve egy buszos kirándulásig, amit a család Dél-Franciaországban tesz. És lehetne sorolni. Tehát megvannak ezek a fedőképek, ugyanakkor egy rá
ez az elmúlt 5000 szerintem maga is. Igen. Hogy ő ne azt lássa, ne azt az utolsó képét. Fölé betítse. Amit így szoktak mondani, hogy a traumafeldolgozás vagy a traumáról, az az, hogy így van egy ilyen életesemény, ami egy váratlan életesemény, és akkor ez így meghaladja mondjuk a feldolgozó képességünket, és ez mindenkinél másik van a határ. És hogy akkor utána az történik, hogy ez a traumatikus esemény nem tud beillesztődni az élettörténetbe, vagy mondjuk ez esetben a családtörténetbe. És akkor azon dolgozik a traumafeldolgozás közben az ember, hogy ezt valahogy beillesz-e, és akkor ez egy ilyen egységes történet lesz. És végül ezt látjuk itt, tehát hogy azért a család, azért az a sok esemény, és akkor ezek között egy lesz az, hogy ez a családtag így halt meg, ekkor és ekkor, de ez szerintem csak egy szintje, és emellett van egy másik szintje, és itt találtam egy idézetet, és azt szeretném olvasni, hogy ráébredek, hogy én ezt kisgyerekkoromtól fogva nem annyira nagy szerencsétlenségnek, mint inkább valami szent dolognak, misztériumnak tekintettem, szülőként elveszteni egy gyermeket, és ezzel élni tovább. Tehát, hogy azért mi az, hogy misztérium, ezen így gondolkoztam, hogy inkább ez a feladat van benne, vagy ez a felmagasztosulás, az a, hogy nekem ezzel valamit kezdenem kell, én kaptam egy feladatot, és nekem ez egy kicsit illetlen. Tehát, hogy ez úgy magát tolja oda, nem az a vonal, ahogy megcsinálja ezt a traumafeldolgozó történetépítést, mert az szimpatikus volt, és szép, és érzel gazdag, hanem ez csak a szubjektív véleményem, tehát ez nem kritika, vagy semmi ilyesmi, hanem ez nekem nagyon furcsa volt, és így kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok erről. Tehát mi az, hogy misztérium? Szerintem itt éppen arról van, hogy képtelenség beilleszteni ezt az eseményt ebbe a család történetébe. Valahol mondja, és csak hát képtem vagyok kikeresni, hogy hol, hogy a Tonio halála az nem volt előzménye. Tehát ő ugye néha felveti, hogy voltak valamilyen jelek, de hát ez ő maga is elveti, hát ennek nem lehetett előjelez. Ez egy baleset, vagy nincs olyasmi, hogy bármi megelőlegezte volna ezt a halált, de ez valami teljesen váratlan, előkészítetlen. Éppen ezért nem lehet olyan értelemben beleilleszteni a család történetébe, hogy megkeresni ennek az előjeleit, vagy nyomait, vagy akármi. Tehát ez képtelenség. Mégis azt mondja, hogy mintha meg lett volna, jövően van fiatal, igen. Igen, ez néha felveti, de hát nyilván ő sem gondolja komolyan. Ki nem gondolja arra, hogy a gyerekem meghal. Hát, nem gondolom, minden, hogy ez minden szülő szerintem nem jön haza a gyerek, jesszusom a busz alá. De nem gondolom, hogy ez egy misztérium. Szóval ugye ott van, hogy éppen azért, mert ez képtelenségbe illeszteni a történetbe, mert hogy nincsenek nem tudom, kapcsolók, vagy nem tudom, akármi családhoz csatolók ehhez az eseményhez, mert ez teljesen váratlan és véletlen volt. Éppen ezért csinálja azt, hogy mindenfélét összeszed a Tonióról. Tehát ide-oda kapkod, látszólag, hát gyakorlatilag megvan nagyon erősen szerkesztve, de hogy mindent előszed, mindent összeszed, jót, rosszat, vidámat, szomorút, mindenfélét, és ezt halmozza, és ettől lesz jó, vagy ettől az érdekes. Igen, ettől ez elviselhető, mint olvasmány. De amikor azt mondja, hogy ez misztérium, akkor ugye egy nagy veszteséget át akar fordítani valami pozitívba. Tehát nem az, hogy mínuszba van, hanem ő pluszba kerül, mert ahogy ő kapott egy feladatot. Tehát, hogy, és ez egy ilyen kicsit ilyen túlméretezett traumafeldolgozás, mert hogy ott kéne megállni, hát ilyen butaságot mondok, de tehát mégis ott kéne megállni, hogy elfogadni, hogy ez megtörtént, és ezt a mínuszt elfogadni, ezt a veszteséget, tehát hogy a végére azt kéne mondani, hogy én egy olyan személy vagyok, vagy egy olyan én vagyok, aki átéltem ezt a veszteséget, ezt képest azt jön ki, hogy én egy olyan vagyok, aki egy misztériumhoz jutott, tehát egy misztérium hordozója lettem. Szerintem itt bújik ki a katolikus belőle, tehát ő is egy katolikus családból, hiába holland, de és azt gondolom, hogy ez az, ami már teljesen ateista, sőt megtagadja a hitét, és ez többször is reflektál rá, hogy szörnyű, borzasztóak a katolikusok, de én azt gondolom, hogy ez egy
ez egy gyerekkori reflex, amikor az ember a terhet és a gyötrelmet egy ajándékként, ugye ezt hallottuk, ezt ismerjük a középkori misztikus írásokból, egy ajándékként kapja, kínoz engem, uram, ajándékozz meg a kínzásoddal. Tehát ez egy ilyen gondolkodás, ami nagyon meglepő, mert azt gondolom, hogy egy nagyon mélyre jött valami. Akartál erről valamit mondani? Vagy? Nem, csak egy nagyon rövid. Igen? Sokszor eszembe jutott, amikor fordítottam a Roland Barthesnak a tulajdonképpen gyászkönyve, hogyha ebből indulunk ki, a Világos Kamra, ahol azt mondja, hogy csak a történet dialektikáját ne, tehát nem akar a gyászból kimászni. Mm-hmm. És előtte a naplójában is ír valami hasonlót, hogy tanulunk a dialektikáról beszél, vagy fordítva, de esetre valami, ami a traumától elvezet, valami, tehát a negativitásnak valami pozitív. És mint hogyha van ilyen kitűzött feladat, akkor talán ezt ismétlél többször, hogy nem a gyász munkáját akarja elvégezni, mert hogy ez kivezet saját magából, hanem nem is nem használja ezt a gyász szót, inkább a feltűntet, a bánatot. Hogy inkább munkáljon benne minél tovább ez a gyász, mert addig is. Igen. Ami persze a munkaenergia, tehát nehéz eldönteni, hogy nem sorolik-e bele, mégiscsak ebben. Igen, elgondolkoztam. Még egy ilyen furcsa, is mondjam csak, szimmetrián, hogy a Tónióban a gyásznak a reakció egy ilyen túlburjánzó, nagy-nagy narráció, és hogy itt pedig pont a fordítottja, itt pedig eltűnik a nyelv, tehát amikor már végképp nagyon mélyen van, akkor jelenek meg ezek a versszerű foszlányok, mennyire érdekes, hogy az egyik egy ilyen nagyon-nagyon burjánzó szöveg, a másik meg nagyon minimál, és hogy mennyire érdekes az is, hogy igazából mert hogy a Mortír könyvben sok, akár csak abban is egyébként, hogy az emlékek hogyan jelennek meg, tehát hogy a visszaemlékezés, és hogy az élmény maga, a különböző életszakaszoknak a megélése, és az élmény tulajdonképpen egy diskurzív valami. Tehát hogy még akkor is, hogyha nem lehet róla beszélni, akkor is valamilyen kontextusban van, akkor is valamilyen diskurzív közegben vannak ezek a dolgok. És ebből a szempontból is nagyon érdekes, hogy szeretni a kettőt, hogy mennyire más az a diszkurzív közeg, és mennyire más ez. Na most pont az utolsó kérdésben, már lassan a vége fele közeledünk, az emlékezésről akartalak kérdezni titeket. Tehát ugye itt az emlékezés is egy nagyon-nagyon komoly téma, és mind a két könyvben, mind a két író reflektál az emlékezésre, ez egy visszatérő téma. Mortír például így ír: szeretném, ha megint olyan asszonyként emlékezhetnék rád, amilyen akkor voltál, mielőtt a betegséged lukas hálót szőtt volna szellemedbe, hogy ne gabajodjanak minduntalan sötétségbe, fájdalmat csikorgó mezébe, szenvedésed beláthatatlan örvényeibe. És van der Heyden pedig: minden emlékezet meghamisít, minden emléket meghamisít, elsirányít a halál. Tehát, hogy mennyire lehet, ugye mind a ketten emléket állítanak, ugye életben tartják von der Heyden esetében, újra teremtik az anyát, mennyiben lehet emlékezni? Tehát mit gondoltok erről az emlékről, a könyv, mint vagy írói alkotás, mint emlék visszamenően? Hát a Mortír nézetem kevésbé erről van szó. Tehát jó, persze erről is van szó, de csak inkább arról van szó, hogy hogyan vész el valaki, aki még testileg azonos azzal, aki volt. Ez úgy voltam fogalmazom. Tehát mindenesetre elvész az a személyiség, aki volt, és ennek a személyiségnek a felidézése, ezek kínódik az elbeszélő. Ez egy kicsit más, tehát, sőt azt gondolom, hogy a képen nem is abban az értelme egy gyászkönyv, a Mortír féle könyv, mint a Tónió. Tehát így sokkal inkább erről az elveszésről van szó, tehát hogy hogyan veszik el a szemünk láttára valaki,
úgy, hogy elveszíti a nyelvét, úgy, hogy elveszíti az értelmét, elveszíti az érzékeit, elveszíti a mozgását, mindenfélét, és hogy ez az elveszítés, ez hogyan zajlik, és ennek egy hát résztvevő és fájdalmas megfigyelése, anélkül, hogy ennek egy története volna, tehát anélkül, hogy itt valamilyen szigorú kronológiával menne végig, de nem annyira a gyászhoz van. Mondom, a gyász az első pillanatban érződik, hogy mert tudjuk, hogy mi lesz. Tehát ez egy kicsit más dolog, mint a Tóniónál. Ja igen, a visszatér az emlékezéshez. És nem is annyira az emlékezés a fontos. Ez persze állandóan felmerül a szövegben, de nem ez a tétje. A Tóniónál sokkal inkább az a tét, hogy az emlékezés által megőrizni. A Martinnál szerintem kevésbé, tehát a hiányban azért nem hasonlít a két könyv, legalábbis nekem nem így könyv. Szerintem ez a Marti könyv, de a múlt az egy ilyen vigasztaló elemné válik. Tehát hogy az, hogy most látjuk, hogy nincs, de tudjuk, hogy volt, és ez valahogy így be tudja keretezni, vagy be tudja színezni így a jelent, és akkor ezáltal ilyen elfogadhatóbbá válik, és akkor mégis van egy ilyen ugye azért, hogy így hogy a végére, és az utolsó is egy ilyen álom jelenet, hogy egy kis gyerekké válik az anya, és már ott kell ennek, hogy a baba tévét szereti nézni, még mert ugye rájönnek, hogy beteg, de hogy ő már azt szereti, és ott ücsörök, és nézi ezeket a villódzó színes valamiket, tehát hogy így egy ilyen gyerekként elfogadja, és ebben segít neki Foton a munka, hogy felidézi, hogy ő hogy volt gyerek, és akkor így az anyát végül is elpozícionálja. És a másik könyvben pedig én szerintem a múlt inkább elválaszt, tehát hogy ott inkább ilyen határ, tehát folyamatosan próbálja felidézni, de az nem tölti be azt a funkciót szerintem, amit betölthetne, hanem inkább mindig csak élesebbé teszi, hogy ez csak emlék, és most ebben vagyunk, és ez volt, és most van, de hogy nem teremtődik meg a kettő között az átmány. Viszont egyet még szeretném mondani erre az előző, hogy ez katolikus, mert volt még egy másik, ami feltűn nekem, hogy azt mondja, hogy a feleségét, hogy mindig két alakot lát, hogyha a feleségét látja, hogy az egyik a feleség, a másik egy gyermekét vesztett anya, és hogy ez a kettőt nem tudja elveszteni, és akkor tulajdonképpen itt is van egy ilyen mellékszönge, vagy egy ilyen mögöttesát, és csak ezt én még nem gondoltam, hogy ez egy katolikus vonulat ebbe a könyvben, mert hát, hogy tiltakoznak, de nem van lehetetlen, de én ezt olvasom ki belőle. A vége, ugye, még azt hozzáteszem, hogy a vége azért a Tóniónak is, amit Miklós az előbb mondta, valamilyen reménnyel végződik, ugyanazt nem a szerző, nem meri kimondani maga, ő végig azt mondja, hogy évről évre csak rosszabb lesz. Tehát itt nem jön vigasztalódás, az idő nem fogja begyógyítani a sebeket, de mégis a végén az a lány, akibe vagy szerelmes volt, vagy nem volt, nem tudjuk, ő mondja ki ezeket a vigasztaló szavakat. Tehát ez is egy érdekes összehasonlítás, hogy valamiképpen van egy feloldás mind a két könyv végén, és ez talán a lezárásukhoz, vagy talán így zárják le a folyamat. Én kevésbé érzem, a Mortírban van feloldás. Hát az így államból végződik, és a helyzet az, hogy most a valóságról beszélünk, amikor ezt a könyvet írja, akkor és befejezem, hogy az anya még él. Semmiképpen nem gyászkönyv, ez gyászol valamit. A nyelv elvesztését, vagy valakinek az elvesztését, aki még él, de nem, tehát még él, nincs feloldás egyáltalán, én éreztem ezt. Érdekes, én állandóan azt éreztem, de akkor ezt másképp olvastam. Csak emlékszem, én úgy olvastam, mintha kettős perspektíva lenne a Martinnál, hogy tudjuk, hogy mi a végső tárgyú a betegsége, ahol már semmit nem lehet megtalálni, de van egy szakasz, amikor itt hal, addig sosem lehet, hogy gyermeket lehet felfedezni az anyámat. És ezzel kezdi, és aztán nem véletlenül fejezi be ezzel. Tehát, hogy feloldás van mégiscsak? Azt nem mondanám, nem merném mondani. Minden esetre ezt a kettőt valahogy egymás mellett tartja. Hát meg az, hogy álomban helyezi ez utolsó az abban. Ja, nem igazi feloldás, de azért megnyugtatás, hogy nem tudom, hogy csodat.